A régi híres kastély. Mark és Aaron egy régi, elhagyatott házban jártak, amelyről azt mondták, hogy egykor egy híres ember lakott itt. A falak tele voltak régi rajzokkal és tervekkel, amelyek különféle tárgyakat ábrázoltak. Ahogy beléptek a szobába, egy régi, poros gép állt a sarokban. Hirtelen a gép magától bekapcsolt, és egy furcsa, villogó fény kezdett el világítani. Mark és Aaron megdermedtek a félelemtől, és próbáltak visszafordulni, de az ajtó hirtelen becsapódott mögöttük. A gép hangja egyre hangosabb lett, és a fény egyre erősebb. Érezték, ahogy a hideg lehelet megérinti a nyakukat, és egy suttogó hangot hallottak a fülükben, soha nem fogtok innen kijutni. Próbáltak kiáltani, de a hangjuk elakadt. A gép hirtelen elhallgatott, és a szoba csendbe burkolózott. Az ajtó lassan kinyílt, és ők rohantak ki a házból, soha vissza nem nézve. De amikor hazaértek, észrevették, hogy a gép hangja még mindig a fejükben szól. Ha tetszett a történet, ne felejtsd el követni és likolni a videót.